Hogy lettél te az a Sanyi, aki most vagy? Miből állt az utad? Többször beszéltünk, hogy többször feljött, hogy Bagon nőttem fel, a bagi cigánytelepen, és hát ilyen elég nehéz szituk voltak. Van mindenféle, amit mondjuk így ilyen rossz értelemben el tud képzelni az ember egy cigánytelepről, vagy amit te is mondtál, hogy valaki azt hallja, hogy cigánytelep, akkor beugrik az, hogy szegénység, nélkülözés, stb. Na, ezek ott is voltak, és én tök nagy családban nőttem fel, 11-en vagy utasok, az is ilyen húzós. Milyen értelemben húzós? Hát 11-es volt, gondol már el, ezek mit csinálnak, szarra elverik egymást nagy részt. Hogy ilyen, igen. Hát úgy húzós érted, tehát, hogy így 11 gyereket tök néz eltartani. Szerintem úgy is, hogyha valakinek van egy jó keresete, főleg úgy, hogyha valaki egy szegény családban nő fel. Egy szegény családban nő fel úgy, hogy a szülők hol együtt vannak, hol nem. Az anyám nem dolgozott kb., mert hogy így 11 gyereket felnevelni, hát másra nincs ideje. Aztán egy időben elkezdett dolgozni, vagy apám meg hol velünk volt, hol nem, mert hogy épp valamin összekaptak, ja, szóval ilyen szituk. És akkor így a tesók így voltak, vagy így vannak, de hogy ilyen mondjuk senki nem dolgozott. Ja, szóval tehát egy tök szegény családban nőttem fel, ami cigánytelepre született, ahol közben az sincs, hogy látsz magad körül egy vagy két jó példát arra, hogy valahogy lehet máshogy csinálni, ebből van egyfajta kiút, lehet jobban élni, vagy bármi. És ez ilyen tökre ilyen lehúzza az embert, még akkor is, hogyha nekem épp lennének vágyaim, vagy így álmaim, hogy én ezt majd egyszer így csinálom. Ja, szóval ebben nőttem fel, és mindenféle volt, amit nem kellett volna, hogy legyen. Meg gondolok az ilyenekre, hogy a drog, a bűnözés, meg a mindenféle. De hogy egyébként az ilyen tök izgi, hogy minden mellett, hogy volt egy csomó nehézség, volt egy ilyen tök szép oldala is, amit én tökre szerettem. Volt egy tök nagy szabadság a gyerekként, amit ilyen tök jó volt megélni. A bagi cigánytelep az egy ilyen szegregált telep, így a falu szélén, ahol már csak az erdők, mezők, dombok, mindenfélek veszik körbe a telepet. Télen-nyáron nagyon-nagyon jó volt. Tehát így ki tudtunk menni, rohangálni, nem tudom, el tudtunk menni az erdőbe, a mezőkre, mindenféle játszani. Van egy domb, ott egyből a telep mellett, amit valakik régen úgy neveztek el, hogy part. És akkor az volt minden gyerek játszótere kb. Ez nagyon-nagyon jó volt. Hogy télen elmenni szánkozni. És volt egy olyan szabadság, hogy azt éreztük, hogy ami rossz is volt részben, hogy így nem volt külső ráhatás nagyon cigánytelepre, úgy, hogy megmondják, hogy mit csináljunk. És tök jó volt ebben a szabadságban lenni, hogy gyerekként így mehettünk, felfedezhetünk dolgokat. Közben nyilván rossz oldalán annak az, hogy hogy mivel nem volt külsős ráhatás, mert azt jelenti, hogy kb. Mindenki levette a kezét, vagy leveszi a kezét a cigánytelepekről. Itt is az volt, hogy oldjátok meg magatoknak, és legyen veletek ami. Ja, szóval volt egy ilyen rossz oldal. De hogy így mindennek ellenére, hogy így volt ez a sok rossz, és kevés jó. Valamire én tök erősen él bennem az, hogy én nem szeretnék ebben hosszú távon részt venni. Ahogy tökre zavart mindig az, hogy én azt hittem, és amit mondtam az előbb is, hogy gyerekként azt éreztem, hogy én nem tudok arra hatással lenni, hogy én szegény vagyok. Hogy tökre az volt benne, hogy amikor viszont már tud ráhatásom lenni arra, hogy én hogyan élek, akkor nem mit szeretnék, és nem így, és nem ilyen körülmények között, és ez ilyen tök erősen mozgott bennem, tehát nyilván nem volt segítségem, nem volt egyetlen jó példa sem előttem. Szóval mindig csak ilyen küzdöttem ezzel, vagy próbáltam suliban jól tanulni, amikor tudtam bejárni, tehát nyilván tök nehéz volt, mert volt egy csomó ilyen visszahúzó erő. És mi hívott be a suliba? Engem részben az is mozgatott, hogy azt éreztem, hogy anyámmal nagyon-nagyon jó volt a kapcsolatom. Nagyon-nagyon szerettük egymást, és én valahogy gyerekként tökre mozgott bennem az, hogy szeretnék egy olyan gyereke lenni, akire büszke lehet. Közben azt láttam, hogy a nagyobb tesóim, ők pici más utat vettek, amire ő mondjuk épp nem olyan büszke, hogy kevésbé tud az lenni. Ez így tökre mozgatott. Tudtam, ő szeretné azt, hogy bejárjak suliba, és tanuljunk, és valamit így kezdtük magunkkal, és akkor bejártam suliban, vagy tanultam, és emlékszem, még ösztöndíjat is kaptam általános iskolában, nagyon-nagyon büszke volt rám, akkor az volt az ilyen addigi életem legnagyobb sikere kb. Ez nagyon-nagyon jó volt. Meg apám, amikor épp otthon volt, amikor épp nem vesztek össze, ő is azért eléggé buzdított minket arra, hogy járjunk suliba. Vagy neki ezért tök fontos volt, ő is elvégzett mindenfélét, azt hiszem van több szakmája, meg mindenféle végzettsége. Ő ilyen szempontból egy ilyen jó példa volt.
Meg egyszerűen ez volt, hogy egyszerűen így azt éreztem, hogy nem akarok a telepen megöregedni, és hát nagyon más lehetőség nem volt arra, hogy így jókor tanulok, és majd valami lesz. A kontextus számít, a párbeszéd fontos. Ennek a klipnek a kontextusát egy podcast epizód adja. Azt a beszélgetést a leírásban található linken éred el. Ha kíváncsi vagy hasonló tartalmakra, kövess minket a felületeinken. Ha támogatnád, hogy hasonló tartalmakat hozzunk létre, visszajelzéseddel vagy támogatásoddal járulhatsz hozzá ehhez. Ezekhez is találsz linket a leírásban. Köszönjük, hogy erre jártál!